Johnny, ébresztő. Szeretném kezdeni a részt. Johnny, ébresztő. Új rész van. Johnny. Johnny! Jó van, Norbi. Jó van, Norbi. Ne veszek egy imán annyira. Hallottam én első hangod alapján is, csak éppen most játszottam az eszemet. Ne játszod az eszedet, mert a végén még ki lesz véve egy Trevor Phillips által, szóval kezdhessük a harmadik részt, de rossz tennem lett végigjátszás. De már elkezdtem, már rég elkezdtem, nézd, hogy megy a szexej motorom. Jó van, Johnny, akkor elkezdjük a harmadik részt, hát igen, a harmadik rész, hú, és mindjárt vége a Lost Undernednek. Jó, azért nincs még vége, hiszen még Jimnél se voltunk sose. És ki tudja, milyen nyalánksággal fog várni minket, meg is nézzük. Liberty City motorosok. Itt van Jim, lehet itt lakik, csak a felesége nem engedi fel, ki tudja. Itt vár minket, csövesek vagyunk, utcázunk. We gotta go steal some bikes from the Angels of Death. Ain't we a little too old for stealing bikes and clubhouse flags and crap like that? It don't help nothing. Yeah, I hear you, man. Amúgy Gergő egyik nézőm írta, hogy Johnny Kravitz elvileg nem halálozott el a G5-ben, hiszen mikor, hogyha megnézzük közelebbre a hullát, amit ugyebár Trevor ott hagy, ami nem hulla elvileg, és hogyha fejbe lőjük, akkor mutatja ki az a kis piros X műcsatot, tudjátok, amikor meghal a ember a G5-be, szóval elvileg nem halt meg, de igazság szerint G5-a Wiggin is rajta meg látszódott, ez szerintem csak egy bug vagy valamiféle ilyesmi, hiszen Johnny Kravitz meghalt, hogyha nem halt volna meg, gondolom nem hagyta volna annyival az egész dolgot, amit tett vele Trevor. Na de ne zavarkodjunk már, hát itten vezessük, itten megyünk Johnny Kravitz-el, közben mi már temetésén vagyunk, azaz hogy van, kérem szépen, hát ilyen nem szabad, ugye Jim? Na hát te is meg fogsz halni a GTA 4-ben, tudjuk is már, hiszen előttünk, aztán mégsem temetünk itt, de nem itassuk az egereket, mert minden, na, hát inkább magunkat kéne itatni, de hát azóta igen, a klubházban sem olyan a móka, meg a lárifárdizás, meg a járkálgatás, mióta Billy kikerült a börtönből, azóta már én sem szeretek ott lenni, és nem a zene miatt, mert egyfolytában hogy ordítoznak, hogy nem ettem ma meg a tollett a rabista sajtomat. Na, nagyon jó, és majd el akarom menni, szerintem Jimmel valahova akarom mondani, léghokizni, merre megyünk? Bebuggoltál? Ja nem, erre megyünk. Igen, ez az a küldetés. Menjünk, siessünk, bűn, meg minden. Belelövök a első kerekedbe, szerintem egyből jobban begyorsul, mint az a motor. Ó, ifás kocsi, viás kocsi, na. Megyünk már a piacra, megvesszük a Ócon kínaiból behozott, használt nylon szoknikat. Így van, gyere, te is pattanj be Jim, hiszen barátok vagyunk. Nem jön be senki se a Lost területre. Ott vannak a motorok Tudornál, egy ilyen import-export dolgot csinál szerintem Jim. Valakik megvennék ezt a motorokat, vagy ezeket a motorokat, és ezért mi szépen ellopjuk, de milyen ez a zene? Love changes everything. Ez nagyon igaz. Ez nagyon igaz, hogy love changes everything, haladjunk. Még azt mondja paraszt. Jim, végén még mindjárt csak is egyedül én fogom elvezetni ezt a tárótot, de ki lesz innen jumpolva, úgy elrepülsz innen, mint a nem használt zsebkendő, mikor kifújom az orromat, ezt így a nagy szélbélbe így elrepültem magam teste el tévedésétől keletre, észak-nyugatra, érted? Én nem, de akkor ketten vagyunk már, na. Miről van most szó? Ja, igen, eléggé fontos diskurzus, meg itt nézd meg balra kanyarral, hoppá, ebbe belenelője nem, mert igen, elrepülünk, ha kell, ha nem, egyből kancsatkába is. Jim most elég jó mondatot mondott, de nem olvasom fel, mert a végén még itt azt mondja, hogy anyáztam. Na, szépen ellopjuk ezeket a motorokat. Elég sok motor típust tettek be a Lost Undernedbe, hiszen
Míg az alapjátékban azt hiszem volt a Demon, a Freeway, azt hiszem ez a kettő moci, chopperes moci, addig itt van már Angel, ugyebár a régi Angel, akkor Hellfury, azt hiszem Hellfury volt a alapban is. Na mindjárt megnézzük, mik vannak itten. Na, van egy Wayfarer. Wayfarer, ugyebár ez az a fogdolódzós motor volt a GTA San Andreasban, ugye ez a vidéki, de most elég itt át lett kutyulva a kis kutyaszar. Igen, Tommy, viszik a motorod. Na, Vice City-ben vagyunk, hogy mi van? Motor lenni miénk, koprende, hoppá, hoppá, hoppá. Egy pillanat, olyan hangnak tűnik az egész játék. Na, akkor hívjuk fel Terikét, és hozzunk támogatást. Eredetileg csak a banda vezér, ugye most Billy, csinálhatna ilyet, de hát most mi nagyon jó barátok vagyunk, mert minden. Meg hogyha nem jönnek ide, akkor Jimet szerintem azon nyomon szíját fogják lőni, mert háromszor lőttünk melkasba. Szóval köszönöm szépen Home Prime, szia, ingyenes játék megint. Ugyebár eddig a Plants vs Zombies volt ingyenes játék, az csodálatos szánk. Most megnézzük majd mindjárt mi az, de egyelőre mentsük meg Jimet, mert akkor ő nem tud ezzel az ingyenes játékkal játszani, hogy most nem mentsük meg. Igen, megint a Angel Death-esekkel vannak. Bocsánat, hogy beleugottam ebbe a gyönyörű dáridós trombita harsok doppereg nótába, elnézéseket kérem. De na, itt van Clay. Hú, de megjöttem. Jaj. Hú, de gázszak van ez a robbanás miatt. Itt még egy köhögő rohamot is okoz nálam. Hú, francba már. Hoppá, ez nem volt valami nagy védekezős beállás, homi pajtás. Nesze, a nyakadban lesz egy pisztoly állás. Vagy rántás. Mit tudjam? Nézd. Hát most már ő se nézi. Éppen hátba lőttem. Hoppá. Bőrbetegségétől, ekcémájától mentettünk meg az űrkét. Vigyázz, a Stallion mögé bújjunk, és akkor ezt nézd. Még taxi? A taxis is szétlőjük, a taxit is már. Román Belikél, ami nem ismerjük, akkor hagyjuk, hoppá! Na, először mindenkit szét adagoltunk. Még mindig van valaki? Nem, már integetnék nagyon. Na, a Stallion nem visszük fel. Jobban, szerintem még jobban megérne a Stallion, mint... Ez a... Milyen kocsi? Ez egy Angel. Hoppá, ez egy villany oszlop volt. Szépen így megugrajtottunk. Hoppá, felborult a Wayfarer. Ajajajajajajajaj. Itt mennyi motort lehet elvinni? Tudom, hogy motor, de a motort szó az gyorsabban, meg könnyebben kijön a számból, mint a motor. Jó, ne ezt, tehát vigyük el, hanem inkább a távolabbit. Mert általában azok a jobbak, nem? Amiket távolabbra teszi a jóisten, meg a Rockstar Games alapító tagjai. Ó, milyen aranyülése van Wayfarer úrnak. Hát igen, csak az a baj, hogy a kedves használója egy eléggé nagy, a users eléggé nagy söpredék volt. Szóval jobb az új otthonodban. Jobb gazdáid lesznek, kedves Wayfarer. Na, beszállunk a kamionba, inkább teherautó, de legyen kamion, hogyha a fordítás így mondja. Jimmy is jöjjön, vagy Jimmy inkább itt marad, és akkor sátrat ver, és megvallja a holnapi napfogyatkozást. Nem, ő is jön. Akkor menjünk vissza a telepre. Hát nem azért a szemétlerakóba, meg a vastelepre. Oh, de motherfucking szép volt. Hanem, ugyebár ahonnan hoztuk ezt a teherautót. Mi megy a Vice City-ben van? Hát nem hiszem, nem olyan hallgatás. Az igen. Még az Apple is leesett, hogy megláttam, hogy a épület tetején ott van nagy dudva. A fűkaszával fel kéne mennem, felkapaszkodnom. Igen. 3 napig izolázom lenne. Egy éjszakát így átvinnem a pálnámat. Pálnám ilyen vízpálnó lenne, pedig sima pálna. Na, Jimmy, te nem lősz? Vagy Jim? Nem Jimmy, azért nem Jimmyzzük le, mert minden nem Zambó Jimmy, vagy ilyesmi. Szóval maradj Jimnél, de nem lőtt. Igen, oda gyertek a klubházhoz, szkanderozunk, de csak pénzbe. Vagy valami Yu-Gi-Oh kártyába, de gyertek oda, learatjuk a pavérokat. Általában ennél az átvezető videónál ki szokott fagyni a játék. Szóval lehet, hogy nem nézzük végig, oké? Old habits die hard, brother. Yep. Too bad times weren't always this easy.
Oh, shit! Be cool, man. Well, what do we have here? Looks to me like a couple of mopes with some stolen bikes. Most nem iszok, meg semmi alkoholizmus, meg minden. Éppen ilyen, nem is tudom, ilyen túrórul is valamit teszek. Általában mindegyik GTA-ban van ilyenek ilyen korrupt görcsök. Mint például itt is egy két rendőrte elkezd most egy kicsit így, hát nem is tudom, a mi virágos ágyásunkat kapirgálni. Jaj, jó, de nagy kemény valaki, tényleg, mi jön ezután? El fogod égetni a Millennium évében kapott Orbán Viktortól a, azt a népdalkönyvet, vagy micsoda? Na jó, annyi a lényeg ennél az átvezető videónál, hogy most ezek minket zsarolni fognak. Ujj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 
kifagyunk. Még ebben a végigjátszásban még nem fagytunk ki. De ez nem jó. Ez nem jó. És az a poén, hogy szerintem csak mi kettőnket zsarolják. Bill erről nem tud. De megnézzük Billt, hogy a házatáján fel van-e már cirok seppővel söprögetve az avar meg a szírom levél. Szóval megnézzük, hogy mi a téma nálam. Meg közben kicsit zenélünk. Tiri ti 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 ti. Az igen. Tiri ti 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 ti. Pa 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 para. Para pa pa para. Mint a csirke udvaron, tudjátok. Pa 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 para. Kut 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 kutács. Pa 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 para. Pa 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 para. Mint a csirke udvaron. Pa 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 para. Kut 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 kutács. Hey. Baby, I just wanna feel you some style. Inkább Liberty Rock. Na, Terry-ként, mi van? Milyen verseny van? Mi, hogy rágja meg az uzádat? Mi? Hogy a burgersodba együnk ingyenesen. Ja igen, versenyezni is lehet, persze, de nem olyan sima verseny, csak motorversenyek vannak, de nem csak sima. Baseball-tőben mindegyiket tarkon lehet venni egy baseball-től, ezt majd meg is nézzük. Csak most már, hogyha Billyhez idejöttünk, akkor legyen Billy. Micsoda rockszám. Ez nagyon jó. Tin tin tin. Tin tin tin. So where did you get him from? Ki nincs itt. Nézz ide már. Ray Bacino. Na szóval akkor így ismerkedik majd Johnnyval. Aha. Micsoda helyekre be nem teszi az a Ray Bacino lábát. Most nem öltönyben van, most ilyen sima ilyen publikus ruhában. Johnny the Jew, how the hell are you? Do me a favor, help keep this degenerate out of jail, alright? At least until he's paid me. Na, szóval valamit vedd Bill Raytől, csak még nem tudni mit. Hát gondolom nem karamella, folyékony karamellát, amit öntünk a poharunkba. Fegyvert, szóval ilyen régen ammunition is, aha. Ezek a pegorinoik, ezek mindenhol beteszik a lábukat. Jaj, ennek a Billnek a szövege. Mi? Angus is jön a tolókocsi, vagy micsoda? Felkapom a hátamra, aztán viszem, vagy micsoda? Na mindegy. Ez ki? Ki ez a seg? Na mindegy. Kövessük Billyt. Megint. Na, de itt van Terry meg Clay is legalább. Meg Jim. Meg Jim is itt van. Meg Brian. Na hát Brian. Komolyan. Megyek, sietek, hogy ne sietek. Brian! Isten. Azt tudod, hogy hová megyünk, mert mit csinálunk, de te mindenhová követed Billt, mert te egy ilyen kutya külű vagy, érted? Na, hogy leégne tényleg a bőr a pofámra, hogyha mindenhová követnél? Elmennénk a kinti vécet oda és követni. Üríteném kifele a Winchestert, aztán te meg így alulról néznéd, ahogy ömlik kifele a háttér tárolóról az anyag, vagy micsoda? Mi? Jaj, most azt kérdeztük, hogy ültem el börtönbe. Nagyon szerencsés, beadnák neked az egyes körözést, anyádhoz futná, picsogva, bazd meg. Hát felmérgesz.
Már megint miért kezdte, mi Brian miért kell beletenni? Mikor fogunk mi ezzel a Billyvel is összehavárkodni? Szerintem sose. Amit Angus-szal tesz, tett, meg amit most a bandáért tesz, hát ez minden csak mint egy gyilkos galóca ebédre, olyan nagy hatással van az emberi fajsúlyra. Na tényleg, versenyezzünk már. Nem veled, Brian, ne lögdös már ki, ember! Hát még lögdösődik! A kis koca malac, csüngő hasú zsír fazek. Hát lebaszok olyat. Neki campaign. Végén még Clay győz, aztán mindenkit megelőz. Úgy elnézem, körülbelül a imponenciájával már mindenkit megelőzött. Na Bill, mi van? Amúgy eléggé kicsi akarja ennek a Billnek, nem tudom, hogy a börtönben nem olyan súlyzózgathatott. Milyen zene szól? Nem hallom. Mert semmi, akkor azért nem hallom. Ó. There's a taxi! Ezt kell nekünk? És érezzük azt, hogy a szél elsüvít mellettünk. Hogyha még ilyen gyorsan megyünk, akkor még jobban leesik az FPS. Nagyszerű. 1287-20-ban játszok. 12 FPS-sel. 2017-ben a GTA 4 Episodes from Liberty City The Lost Standard kiegészítőjével. És ne legyek büszke magamra, bazd! Tényleg? Ne legyek büszke! Mi ez a lag? Ó, itt egy új kocsi. Nem tudom most mi ez a lag megint. Mi a úgy belagom, mi ez a föltelmes optimatizáltság? Mi ez a szarport? Most nem azt akarom mondani, hogy én nekem ilyen erős gépem van, de hát ennyire belaggolni. 2008-as játékról beszélünk. Majdnem 10 évestől. Azért üljünk már rá arra a szilva aszar picsán. Mi az? Ja, gránát vető, aha. Azt hittem minigun. De Brian, hogy nyála majdnem két liter nyálat kifolyaszt, annyira figyeli Billnek a hátát. Mi van? Azt mondja, hogy ő költék meg Jason-t, a halálmadarak. Azt mondták, hogy szerbölte meg. Tudjuk, hogy ez szerbölte meg, Billy. Miért hazudsz? Ő költék meg Jason-t. Akkor nem Nico Bellic? Miért kell hazudgálni, Bill? Tudod, a hazug Lost Motoros banda tagot hamarabb utolérik, mint a sánta Bernie Kravicet. Ugye tudod? De ez mit álmenezik az a Brian? Hát mind... A picsel beledobok egy gránát, de komolyan. Most nagyon-nagyon le van dörmedve a fiú. Jaj, de hová néztem. Na, ez is egy új fegyver, ugye nem volt benne az alap GTA-ben. Nico mancsában nem volt az ugrán átvető. Na, felébresztettük őket, ide már fel kell, nem csak mindig a Cartoon Network-ot kell nézni. Na, szépen guruljunk. Johnny boy, nyisd ki csak a szád, adok benne gránátot. Szép is gombóc. Hogy megeszed majd a gombócot, Brian? Dögölné meg. Hát, mint például ők, ez eléggé szégyen. Egy-kettő gránátot még locsoljunk már oda. Vigyázzatok, mert arról is jönnek. Nézzétek, arról jönnek nagyon. Azt hiszik, hogy itt Need for Speed-ben vannak, baszki. Banyek. A tűzben nem ennyi bele, mert a végén még harmadfogú égés és érdő, és kapta nekem már ugyan mindegy, háló. Itt is jönnek, vigyázzál, Brian, mert a védelő ezt a nagy félret eltalálják. Hoppá. Billy, gyere már! Billy, Brian lányod, segítségre szorul. Vigyázzál, Jim! Baszki! Jim, óvatosan. Ez az Jim. Jól van, Jim. Billy amúgy két rendőr nagyon meg akarja fogdosni a csöcsünket. Csak szólok. Jó, most úgy látom, nem vagy valami aktív állapotban. Az a baj, Johnny lehet, hogy elhitte Billynek ezt, hogy ő költé meg Jason-t. Sajnos, hát
mi tudjuk az igazságot, Johnny nem. Hát azt tudnád, Johnny, hogy Nico velik ölte meg Jason-t, akkor nem igen fognánk Elizabeth-énál együtt kópolva egy üzletet sikeresen össze megkötni. Menj már onnan, Brian! Hát majdnem téged találtak a gránáttal, baszki. Az ki volt? Reméljük, hogy Brian. Szépen egy csizmás kandúron, kandúrosan battyogjunk arrébb, tegyük arrébb a batyut. Hoppá, hoppá, hoppá. Hoppá, dead beats, dead beats, dead beats! Ahogy Brian mondta, dead beats, dead beats, dead beats! Hoppá, túlélte, baszki! Banyek! Hoppá! Nincs ezen nem valami más fegyverük, Uzi vagy valami? Hová tűntem úgy a Uzi? Hát én felvettem Uzit is, nem? Nem értem, hogy hová baszták el. Jó, mostanában nem nagyon használtam a Johnny Kravitz-es puskánkat, használjuk már azt is, hogyha már megszülte nekünk a Mária Terézia. Szépen Pidivel bemegyünk, hiszen ő a főnök. Jaj, de örülök neki. Ne oda menj! Jó, Jézusom! Istenem! Milyen tempomat? Mit beszél Zsozé atyának a másik csatornájáról? Aj, Bini, én nem tudok lőni. Ne zavartasd magad, hogy nem tudok lőni. Mindegy. Ideje kicsit a tűzben megfőni. Pain! Ujjjjjjjj! Paintball, gyerekek! Paintball! Paintball! Bill? Na, az a lényeg, hogy túlélted. Na, itt is szeretik amúgy úgy hallom a nagyon hardcore zenét. Never gonna give you up. Never gonna let me down. Never gonna find in yourself. I hurt you. Never gonna let you stay. Never gonna stay to stay. Never gonna... Hello there, assholes! Jaj. I heard you give up. Anytime. I wanna pierce you. In the front line. This girl is on fire. This girl is on fire. Jó. Az ének hangot támogatta a mai elfogyasztott egy csésze paloma kávé. Merre kell menni, jó? Megyünk, itt vannak a verembe, a pecegörörbe beleestek. Ugyan szépen nem van borotválva a fejünk. Tell me the truth. Oh, tell me if you want my hurts, you little sweetheart. Nem tudom, szerintem mit kéne énekelni itt a halál madaraknak a bázisen, de mekkora izé már, hogy annyira, pár kérdésen belül annyira elintézik őket, hogy már itt vagyunk a főhadiszállásig, és konkrétan kinyírjuk összes, majdnem összes deadbeats-et. Na, Billy nagyon bekeményített, és nem... Na mindjárt idő, hogy miért. Billy, ott vannak még. Na. Ezért. Oh, the deadbeats have got themselves one shitload of heroin. Pack it up, Johnny. Wait, I don't understand. What? I thought this was payback for Jason. Brian annyira szaladt gravitáció, mert majdnem elesett. Come on, brother. Most tényleg a kokain miatt csináltuk? Slow down. Slow down, huh? Hold up, wait. De ezen mi a vicces, Brian? Ne legyél már ekkora Billy szopó. De nem kéne ellopni ezt az anyagot. Tényleg kokaint lopunk. Azt ide, oda elvisszük. Ránk támadnak. Brian? Mi van, Brian? Hiába dumáltál. A főnök csak leugatott. Az apád. Erről beszélek. A nyomunkban lesz. Nek. Hogy anyád
temessen el holnap után. Kettő vaníliás fagyival a kezében anyár picsája. Elkezd ezzel a vezér aggódjon. Ezért a vezér aggódjon, te nyomorék. De hogyha valamikünk meghal, akkor is a vezér aggódjon. A családja mit szól majd, vagy én mit szólok, hogyha engemet akarna majd kinyírni. Akkor is csak a vezér aggódjon. Mit agózta értünk? Mi? Te nyomorult! Na jól van, Billy is a fekete listában van már mostantól. Eddig sem nagyon csipáztam. Nagyon-nagyon el vannak, nagyon el van mérve a farkuk, az a 2 cent is. Jó van, jó van. Na baszki. Húz ki az aha. Take me on. Aha. Take me. Vagy take on me. Jó. 1000 dollár. De nem halt meg senki a losztosokon belül. Na mindegy, feljük Angust. Megnézzük, hogy mit szól. Ez kb. Ez a Angus az olyan, mint Roman volt, ugyebár a alapban. Ővel is néhány szó lehet beszélgetni. Hát szerintem tuti, hogy már most látszik, hogy minket el fogunk temetni. Konkrétan Billy miatt fog az egész Lost Liberty City-ben így meghalni. Ő nem jó vezető amúgy. Nem tudom, hogy miért Billy még a vezető megint, vagy megint miért ő lett. Nem tudom, hogy hány pártfogója van Brian-nek kívül. Brian-nek is meg a száma. Milyen lehet amúgy ez a üzenet rögzítője? A Chingling telefon olyan nyomorék, hogy üzenetrögzítője sincs. Hívjuk még fel akkor Ashley-t, ugye már ő a ex-barátnőnk. Köszönjük neki. Johnny, azt hittem soha sem fogsz már felhívni. Mert én nem tudok felhívni, mert nincsen pénz a telefonomon. Jaj, ez a romantikus dal. Hát hol érzem meg ebben izében? Grace? Jaj, azt a kurvas mindenségit! Hát minél érzettem meg ebben izében? John Travolta musical-es filmjében. Greasers-ben. Jó, elmentünk. Megnézzük ezt a versenyt. Akkor most már a barátokkal nem fogunk sehova sem menni ebben a részbe. Jim még mindig ad küldetést, és jelenleg csak Jim ad neki küldetést, és ez így van rendjén. Még az ember is az, hogy oh no. Látogass meg Liz Torres-t, lehet képes találni valaki pónit, akit mi keresünk. Ha oké, és gyűjts be a csomagot Brian-től. Az a baj, hogy még Elizabeth a küldetésen is benne lesz Brian. I'm gonna open my heart. Naplementébe, Vice City FM. Nyalók a szájba. Oh, hit me! Oh, and fuck me! Na jó, akkor Elizabeth a Torres-hez menjünk a kövi részben, szerintem. Vagy nem. Jim. Nem látok. Genie Gaming, amúgy ő a volt osztálytársam, ő is azt ő régenben videózott. Valamiért abba hagyta. Haha, Johnny küldtem egy linket a halálmedel weblapjára, megnézzük majd. Valahol amúgy lehet szkanderozni. Ott lehet szkanderozni. Ez is egy motoros banda tag. 3 motoros banda van a Liberty City-ben. Ugyebár a Lost, a Angels of Death, meg ezek a fekák, ezek a, amik nagyon ilyen nem amerikai motorokkal, ezek a japcsi motorokkal, ez a szuper gyors motorokkal járkálgatnak. Hát ők már egy másik generáció, ő nem a rocker fajtában lehet besorolni. Jó, Terry. És Elizabeth Torres első küldetése, nagyon sok küldetés fog adni itt a Hello Terry, a Lost Nevenedben is Elizabeth-i. Sose tudtam kimondani a nevét, alapba se, de most sem. Miért ad küldetést? Mondjuk hívjuk Liz-nek. Liz, itt is sok küldetés fog nekünk adni. És az elsőben, igen, Nico Bellic is benne lesz, meg Playboy X. The money!
Én építeni fogok állatkertet, óvodát. Megcsináltam, Nico. És nem maradtam 92-ben, mint egyesek, mikor így dumálnak, és azt mondják, hogy te vagy a főnök, és azt csinál, amit akarsz. Vémán lejárt lemez. Kérlek, Nico, öld meg, mert meg fog ölni. Én vagy én. Szóval, Playboy. Ez nagyon jó az amúgy komoly baseball ütővel. Ez mi? Nem, hogy én izényen. Beleszálltunk volna a zacskóba, és azzal dobálóznak. Na, ez nagy egyszerű. Na, Johnny Angry is lenne már az a filmmel. Mi van, Terry? Ugyan begyógyszerezted magad? Mi? Túl sok volt már ugye már az ilyen millék ótej. Mi? Túl sok volt benne az ólom. Ugye az a szám, amire én gondolok. Ne, itt azonnal így ejakuláció nélkül itt elmegyek. Ne. Ne. Á, ezek a zenék. I kinda wanna see an on your ocean in the feeding. Or never eating. Oh, I never writing. I love you, you're so shit. Nem, mikor még Johnny is fiatal volt. Azt hiszem 35 éves lát szerintem. Nikónál 5 évvel öregebb. Várjunk már, vagy nem 30 éve, milyen egy, nem? Nem, szóval 35 és 2013-ban lesz 40. Mikor ugye már Trevor. Louise pedig elég ilyen, hát ilyen nagyon ilyen friss pipi. Nagy izével, pénisszel. Ő azt hiszem 25 éves. Igen, a Ballad of Gay Tenderben ez a Vice City FM nagyon, nagyon jól fog szuperálni. Itt annyira azért nem. Itt a nagy azért rockeréknél annyira nem Vice City FM-et kéne hallgatni, de jó. Nem tudtam leütni. Nem tudom. Kocsiknak a szép időt betölni. Vandalizmus. Vandalizmus. Vandaliz? Most. Nem. És amúgy mi nagyon szerintem Nikóval nagyon jó haverok lennénk amúgy. Tényleg, hogyha nem így találkoznánk meg így többször. Szerintem. Aztán, hogy elbeszélgessük egy nagy berúgó minden. Hát megöltem az Jason-t. De megöltem volna Bryant. Ki ízé tisztelget volna Brian előtt? Most komolyan. Egy igazán nagy jutalmat, egy nagy dolgot csinált volna, akkor nem lehet betölni, hogyha megölte volna. Wow! Na, 12 verseny és egyet megcsináltam. Home for the Revolution-re játszik megint The G&E Gaming. Gondolom szerintem nem tudtam valamiért elindítani. Tudom melyik játék az első rész, az meg is van, de ugye, hát a másik rész annyira nem sikerült valami jól, ezt gondolom lehet ki is fagyott neki, hogy valami tuti valami ilyesmi történetet. Ugye megkérdezem, megjem kérdezni, legyek kemény, bátor, brave man. Az a baj, hogy itt a 30 szigeten van csak egy mentőházunk, majd lesz még egy, de mondjuk a Gatoniban csak egy mentőházunk lesz, Terry Game. Te voltál az, aki fejbe vágott? Nem hiszem, hogy én voltam. Terry, hát össze-vissza mentél. Na, annak csodálkoztam, hogy nem halsz meg itt a motorban esetben. Nem tudom, lehet magadat vágtad fejbe kupán, annyira kanibálozta azon a baseball-tővel. Na mindegy, jó a spanókkal is járkálni néha valamerre, de majd megyünk is. És mivel azt hiszem, hogy jó, annyira ne legyünk ilyen szájba rágósak, de mivel este csináltam meg a GTA 4-ben azt a gülletést, akkor szerintem este írnék most itt is megcsinálni, de lehet nappal lesz, hogy nem fogok itten. Ez már nagyon ilyen... Jaj, csak akkor is, ott már ilyen nagyon ilyen ragaszkodott dolog lenne. De ki tudja.
Hát akkor először majd a Jimnek a következő küldét csinálja meg, és majd utána Elizabethát. De miért csinálom meg? Mi lefekszem velük, hogy micsoda csinálom meg? De mindegy. Na mindegy, fekák ne járkáljanak meg itt a rossz környéken, nem félnek ezek, vagy valami? Itt van amúgy Billnek a motorja, de itt két motor szokott lenni, a Briannek a motor is itt szokott lenni, de valamiért az eltűnt, ezt nem tudom. Szerintem széjjel verték, felgyújtották, nem tudom. Ó, de micsoda ez ilyen csajszik járkálgatnak már itt a loszba. Az itt van hús, van termelő szövetkezet, takarék, ma minden. Az itt azt lehet kamatyolni. Hogy nem el. Oh, nem is kell még már vetkőztetni se. Főleg őt. Őt még inkább pizsomába kéne. Ujjajjajjajjaj, de sok baj van itt ember. Ujjajjajjajjaj, jó, amíg él. Csak ezt a zené, ezt a dübörgést, ezt így egy napig hogy lehet elviselni, így folyamatosan ezt nem tudom. Tehát nem kell ebben nagyon túlságosan belegondolnom. E-mail. Ja, eléggé univerzális világban élünk, vagyis modernizáltban, itt már motoros bandák már ilyen különböző bögréket árusítanak, azt hiszem, ágyat, minden. Na, milyen jó lenne Géta Norbis vibrátor? Géta Norbis, mi az már? Cucli? Diapers, az a kisbaba. Mekkora? Csinálni kell. Géta Norbis vibrátor. És igen, mostanában történt az, hogy Roman Beliknek a irodáját felgyújtották. Roman, de hiányzol. Hát sajnos nem tudtunk elmenni, mert amúgy, hogyha nem is tudom melyik küldetésig, hogyha elmegyünk Roman iroda, vagyis taxiállomásához, akkor be lehet menni, hát mármint ahogy Nico is be tud menni arra a részre, de most már sajnos nem lehet, de egyébként be lehet menni. Ez így, oké, erre rámentünk, és akkor hamarosan innen fogunk tovább cuccizni. Hoppá. Sziasztok!